Na hát szavaztok srácok, a mai videóban átjött hozzám Mateusz, és boxolni fogunk. Ugye Mateusz, köszönj be neki. Ja, császtok ki! Oké, na videóhoz akkor. Beszélsz te! Semmit. Jó, oké. Most a Mateusz fog jönni. Fölrúgtuk a geciba az állatot. Oké, vedd fel a kesztyűt. Most a Mateusz fog jönni. Vedd fel a box kesztyűmet. Én komolyabb vagyok nálad. Nem vagy komolyabb. Dehogy nem, majd előbb is ott brümmögtél. Mi a Na. fasz az? Lesz majd olyan is, hogy ezt ilyet felteszem a kezemre, ő pedig üsse. Tedd már, segítsél már. Tedd. Oké, tedd be. Betenni be tudom, azért nem vagyok olyan hülye. Háj. Bent van? Ja. Jó. Mutatom, de csatold már rendesen Nem be. kell becsatolni, na. Jó az úgy. Üsse. Igen, azaz. De még ugolsz le, hogyha nem fog megtámadni téged a babjákom. Azaz. Toljad neki. Jó? Srácok, akkor most az lesz, hogy felhúzom ezt a kezemre. Valakik. Nyitva a kapu. A Dorináik jöttek biztos. Na mindegy. Akkor ezt fel fogom venni, és Mateusz ütni fog. Gyere Mateusz, üssen! Gyerünk! Gyerünk! Jó, hogy egy kaptőzködnek, és itt vegyed. Hozzá, ez kopán baszott, na gyerünk! Te is üss járj. Oké. Ezután jön egy jó kis